Sziasztok! Ez egy újabb FPV Restore termékbemutató. A héten elég sok szállítmány érkezett. Jött a HQ-tól, Gemfettől, Amax Innótól, illetve egy negyedik cégtől, aki többfajta modellezős terméket forgalmaz, illetve holnap várható a Rankemtől egy kameraszállítmány, illetve a Team Black Sheep is feladta 4 hét után a rendelést. Érkeztek ugye a propellereket külön nem szeretném bemutatni. Azokat megtaláljátok a weboldalon, a kategóriák között, illetve az újdonságok között, ami új. És akkor bele is vágnék a termékbemutatásba. Érkeztek Speedy Bee antennák, ami hát annyira nem ismert márka, ugye ők FC-vel kezdték, ezzel a kis bluetoothos, csatlakozós adapterrel, és van nekik antennájuk, hát szerintem a Rankemnek egy ilyen almárkája, de így nem nagyon vallják be. Ugye az antennák azok így néznek ki, az az OFL csatlakozós, hogyha fókuszálna. Ugye így néz ki, van itt egy ilyen kis méhecske, ez árban elég jó, 2890 forint. 4 fajta változat van belőle, SMA, RP SMA, UFL és MMCX csatlakozós. Ugye RP SMA antennát nem nagyon gyárt már senki. Végre sikerült szerezni. Akkor jöttek Amax motorok, ez a 1407-es, ilyen 3-4 colosra, ez a 4100 kW, és ez inkább 3 colra, vagy színe gupra. Ugye van belőle a 3300 kW, és ez a 4 colos gépre. Ugye ez is ilyen Eco széria. És jött belőle a legkisebb, a 1106-os 6000 kW-s. Jött 2306-os, ami 5 colos gépre. Ebből is kétfajta változat, 4 cella és 6 cellára való jött. Ez ilyen kezdőbbnek való motor, árban is ugye olcsóbb. Akkor jött az Amax-tól motorok. Hát ezt elég jól elfogyott, ezért remélem, hogy jövő héten újra érkezni fog. Ezt a motort Németországba tervezték. A hétvégén többen is kipróbáltuk. Eddig a tapasztalat azt mutatja, hogy elég strapabíró motor, és nagyon erős. Ja, csavaros, de szerencsére ez a M3-as csavar megy bele. Ez általában mindenkinél van otthon. Itt a motor harangnak a tetején van ez a kis fém kiálló rész. Ugye ez így belemar a propellerbe, ezért nem tud megcsúszni olyan könnyen. Ilyen kis dobozban van. Adnak hozzá ugye egy anyát és 4 csavart. Okti is tesztelte, majd azt mondta, hogy lesz róla a live videó. Nézzétek az ő csatornáját is. Akkor érkeztek HQ standoffok, ugye 3 fajta méretbe. Azt kell róla tudni, hogy ez ugye alumínium, és ilyen szögletes kialakítású. Nem az a szabványos kerek. Akkor miért még jöttek HQ strap, 2 fajta méretbe. Egy rövidebb, egy hosszabb. Ez ilyen pálossal van csomagolva, fémcsatlakozós, de nem műanyag. Akkor jöttek piktélek, ebből 4 fajta, egy MMCX rövid, SMA, ez UFL, SMA, MMCX egyenes hosszú, és MMCX 90 fokos, SMA csatlakozós. Akkor jött Gemfen strap újra, ez ilyen gumírozott. Akkor miért még jött Ziz FC. Ez azt kell, hogy
és azt lehet tudni, és azt kell tudni róla, hogy ez ugye ezt olasz srác tervezi, aki kiköltözött Kínába, ez a saját márkája, ő is pilóta, elég ért hozzá, úgy tűnik. Ugye ebben nincs LED, ezért ez picit olcsóbb, mint a LED-es változat, mert itt ugye ez a stack, ugye a LED-eket 4, nem kell külön forrazgatni, hanem 4 csatlakozó, és 4 darab megy rá, csak ilyen sima csatlakozó van. F7-es, USB Type-C csatlakozó, hát elég jól meg van csinálva. És ugye ez az ESC-je, ez Toshiba fetekkel 60 amperes, 6 cellát bír. Egy kis bontó. Kibírnom menni. Kicsit megütték volna. Úgy néz ki, így néz ki. Van rajta ilyen alumínium hűtőborda, a csatlakozóval valami történ, akkor ide rá lehet forrasztani a vezetéket. Csak az FC pedig itt van. Ugye itt van Crossfire-nek dedikált hely rajta, illetve TBS Pro 32-nek. Ugye lehet csatlakozóval, de lehet forrasztani is a vezetékeket. Ugye itt ide megy rá a 4 LED. MPU 6000-es girót kapott. Hát ez szerintem ennél jobb stack jelenleg nincs. Miért még? Ja? Igen, jött XT60 csatlakozók, olcsóbb fajta, illetve jöttek ilyen zsemfen kör kapuk, ez kétfajta méret, az egyik inkább ilyen WUP-hoz, a másik meg ilyen 2-3 colhoz, 4-hez esetleg, vagy az 5-szor is átfér rajta, csak akkor nem sokáig fog élni ez a kapu. Van hozzá mindegyikhez két ilyen akasztó, ez ilyen öntapadós, vagy ilyen ragasztós. Fel lehet akasztani fára, vagy csillára. Illetve jött még HQ propos póló. Ez S, M-es, L-es és XL-es, meg 2XL-es méretben. Ugye ezek inkább ilyen kínai méretezés. Ha valaki venni akar, akkor inkább vegyen egy picit nagyobbat. Ennyi lett volna ez a videó. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!